benn vagy teljesen? Jó. Na, figyelj! Indul a pörgés, és amikor megállsz, akkor levetted a kendőt, jó? Esküszöm, érted a legjobb újját. Figyelj! Micsoda! Tadám! Ez a valódi Attila! Úristen, mi van? Úristen! Na! Halló, világom! Na! Mit hittél? Hát Hát ezért, kisgyerek. Mit? Nem, Lali, hülye vagy, várjál, nem. Lali, állj meg, nem. Mindenhol. Lali, nem tudom. Lali. Bele akartam kakilni a WC-be, de nem jött semmi, mert az az igazság, hogy zavarba vagyok. Hát rengeteg kamera is, amerre megyek, mindegyik utánam fordul, de a zuhanyt azt kipróbáltam mesztelenül. Én itt 0-24-ben mesztelen lennék, mert minek a ruha? Lale, légy, ne nyúljál se. Kérlek szépen, Lalika. Azt a mindenit! Jó, ez a szoba, de nem fekszünk rá, mert semmi. Lali! Légy szíves, ne csináld el. Azt gondolom, hogy ha nem lettem volna itt, akkor teljes mértékben felforgatja a villa életét, és itt miatt beköltöznek a lakók, az előtt totálisan tömített van minden. Gátlástalan a fiú. Ezért szeretem. Hallod, Lala? Ne csináld, kérlek, nézd, ne nyújts ki. Kérlek, Lala, nézd, ne nyújts ki. Nyitottan. Na, hát ez örök élmény, mert ez a villa tényleg olyan, amit én is majd magamnak akarok építeni, valahogy ilyet képzeltem. 2 bicikli, jacuzzi, minden van. De az nem lehet, de hallod? Lala, ne! Elő van fűtve csórulajra. Lali megőrült, tehát alig bírtam kordába tartani, ezt a végére elfogytam. És azt mondtam, hogy akkor csináljuk, legyen úgy. Ez lezárt terület, azonnal hagyják el a villa területét. Hát nem, amikor nincsen képe! De, mondtam, hogy többször nem. Hát mondtam, hogy jövünk, hát akkor mi? És merre kell kimenni? Amerre, pontosan! Jó, itt marad. Hallotja mindenki! Köszönünk mindent! Nyugodjanak meg, Lali után kitakarítottuk és lefertőtlenítettünk mindenkit, úgyhogy mindent, úgyhogy most már jöhetnek a valódi, való világ lakók. Nos, a